sokan, akik minket ismernek, azt gondolhatják, hogy úgy kezdtünk esküvői ruhákat készíteni, hogy nem tudom, már az egyetemen arról álmodtunk, hogy jaj, milyen szépek az esküvői ruhák, és hogy ez egy milyen kreatív feladat lenne divattervezőként, de ez nem így alakult, mert konkrétan például az egyetemen szerintem sem Eszter, sem én eszünkbe se jutott esküvői ruhát készíteni, mert művészberkekben ez nem egy menő dolog. Tehát mi képzőművészeti egyetemen tanultunk divattervezést, ott az a menő, hogyha alkotsz, mint egy szobrász akár, vagy mint egy kortárs művész. Az esküvői ruha, mint olyan, szerintem nem volt a mi perspektívánkban akkor, amikor divatot tanultunk, viszont úgy hozta az élet, hogy mind a ketten ide költöztünk Csíkszeredába, Eszter a társam és én is, és ugyanabban az időben. Akkor még nem voltunk társak, külön dolgozgattunk ezt-azt, és egyszer csak, hát egyszerűen egy ilyen délutáni kávézás mellett szóba került az, hogy mennyire számunkra nem szimpatikus a csíkszeredai esküvői szalonok, illetve mennyasszonyruha szalonoknak a kínálata, mert hogy mennyire akkor, ez úgy 5 évvel ezelőtt volt, én azt hiszem, hogy nagyon-nagyon távol állt a nemzetközi trendtől, és attól az iránytól, amerre a nemzetközi trend halad. És az volt az érzésünk, hogy annyira nagy a szakadék, hogy hihetetlen, tehát hogy egyszerűen így megdöbbentőnek tűnt, hogy mennyire nem a mi stílusunk, meg nem a általunk nagyra értékelt divattervezőket követik az itteni szalonok, vagy az ő ruháikat másolják akár, vagy azokat igyekszenek beszerezni, hanem tényleg ez a 90-es évekből megszokott, túldíszített, nagyon-nagyon túlgondolt, nagyon apró részletekkel ellátott, általunk túl soknak ítélt ruhák voltak a felhozatalba, és ezt így egy kávézás alkalmával elbeszéltük Eszterrel, tehát kicsit kritikus szemmel, hogy ez mennyire nem vagány, és hogy milyen vagány lenne, ha mi csinálnánk egy vagány mennyasszonyi ruhát, igazából innen indult az egész, de mennyasszonyi ruhát csinálni szerintem az ember nem tud csak úgy magától, hogy úgy neki fogok, és akkor már sikerül is, és elég nagy befektetés ahhoz, hogy két teljesen kezdő divattervező úgy indítson egy céget, hogy mostantól fogva mennyasszonyi ruhákat fogunk készíteni. Ezért az első ruha az otthon a konyhában született, mint minden az első darabjaink közül, és konkrétan mi kértünk meg egy mennyasszonyt, hogy engedje meg, hogy megcsináljuk a ruháját. És akkor máig sem értjük, hogy csodák csodájára megengedte. Nagyon erős bizalmi kérdés ez amúgy még most is, amikor már azért sokkal magasabb szinten űzzük ezt az ipart. És hát így született a legelső ruha, tulajdonképpen egy próbálkozás volt, vagy egy saját magunk számára volt egy izgalmas kihívás szerintem. Mi mennyasszonyi ruhákat varrunk, viszont van egy meglévő ruhatárunk is, amiből kölcsönözni is lehet. A varrásban azt gondolom, hogy nincsen konkurenciánk. Nem azt mondom, hogy nem var esetleg ügyes varrónő, akár otthon rendelése mennyasszonyi ruhát itt a városban is, de azt hiszem, hogy nekünk ebben a témában már elég erőteljes tapasztalatunk van, és hogy valószínű ezt elég nehéz ilyen profin csinálni, mint ahogy mi igyekszünk, és ahogy évről évre próbálunk fejlődni ebben a témában. Úgyhogy talán a varrásban itt konkrétan nincsen konkurenciánk, a kölcsönzésben van nyilván, nagyon jól felszerelt szalonok vannak most itt Szeredában. Azt hiszem, hogy ahhoz képest, amikor mi elkezdtük ezt az egészet csinálni, ahhoz képest azok a szalonok talán most jobbak szerintem. Tehát, hogy elég jól beleinkadrálódtak ők is a nemzetközi trendek kínálatának a követésében. Viszont amiben talán mi mások vagyunk, az az, hogy nagyon erőteljesen látszik ezeken a ruhákon, hogy ezek egyedi darabok is, hogy kézzel készültek. Tehát az, akinek erre szeme van és esetleg igénye, az, hogyha elmegy egy másik szalonba ruhát bérelni, ott próbálgat, és utána eljön hozzánk, ha egy igényes szemű emberről van szó, akkor általában látni szokta, és ezt mindig mondják is a lányok, hogy mekkora erőteljes különbség van egy széria ruha, ami gyárban készül, és több 100 darab készül belőle egyszerre, és egy egyedi darab között. És azt hiszem, hogy
ez az, amire nekünk egyre nagyobb és nagyobb hangsúlyt kell majd fektetni, hogy minél több kézi munka, minél több finom részlet legyen a ruháinkban. Itt minden ruha egy magába készül, egy varrónő dolgozik egy ruhával, mindig nagyon hozzánk nő egy ruha, és ez valahogy érződik benne szerintem. Azt hiszem, hogy nem csak szerintem, hanem ezt a fajta visszajelzést kapjuk is a lányoktól, hogy itt érzik azt, hogy ez egy nagyon személyes dolog, még akkor is, ha nem valakinek varjuk a ruháját, hanem egy meglévő ruhát bérel, azon a ruhán erőteljesen látszanak azok a jegyek, amik megkülönböztetik őt egy nagy szériában készülő ruha és egy egyedi darab között. Amióta nagyon elfogadott, illetve teljesen elterjedt az, hogy szinte mindenkinek van egy okostelefonja, és azon van internet, és nem tudom, a buszon ülve, és otthon a kanapén, és a munkahelyen, és mindenhol tudja követni azt, hogy mi történik körülöttünk, bárhol is a világon. Azok a lányok, akik tudatosan mennyasszonynak készülnek, illetve már aktuális az életükben ez az esemény, és erre tudatosan készülnek, informálódnak is. És igazából azt nézik, amit nekik a világháló mutat, ezért határozottan azokkal az igényekkel jönnek hozzánk, amilyen igényekkel elindul szerintem egy New York-i mennyasszony is mennyasszonyruhát keresni. Talán az a tapasztalatom, hogy itt nálunk elég erőteljes szakadék van a nagyon egyszerű, visszafogott hangulatú ruhát kereső lányok és a nagyon díszített ruhát kereső lányok között. Tehát valahogy az az érzésem, hogy ezt a két vonalat differenciálnám inkább. Nem osztanám szét erdélyi, vagy romániai, vagy csíkszeredai igényre az igények tárházát. Olyan voltak itt startból, tehát még mielőtt el nem kezdtük volna a tervezést, és mielőtt részletekbe bele nem folytunk volna, már nem azt mondanám, hogy elutasítottuk, hanem inkább egy számára megfelelő helyre irányítottuk, amiben azt gondolom, hogy nagyon jól döntöttünk, mert olyat készíteni, ami minket nem képvisel, valószínűleg nem is tudnánk olyan jól megcsinálni, nem hogy olyan szeretettel, hanem olyan jó technikai hozzáállással. Viszont nagyon sokszor megtörténik az, hogy nem értünk egyet a klienssel valamiben. Tehát, hogy nagyon nehéz tartani azt a szintet, hogy az én akaratomat ne erőltessem rá senkire, de hogy a cégünk arculatát ne hazudtoljuk meg. Tehát ez mindig kérdés, hogy meddig szabad belefolyni, vagy meddig szabad beleavatkozni valakinek az elképzelésébe. De azt hiszem, hogy a lányok nagyon sokszor nincsenek tisztában a saját adottságaikkal, illetve azzal sem, hogy egy igazi vérbeli erdélyi vagy romániai esküvő miben áll, tehát ahol délután 4-től te reggel 6-ig kell ropjad a táncot, oda nem való egy olyan ruha, amiben mások egy koktélpartin vesznek részt egy állófogadáson, és az 2 órát tart, és utána elmennek nászútra, vagy levetköznek egy teljesen más kényelmes ruhába. Egyáltalán az egész vállalkozás kezdete az nem úgy történt, hogy leültünk és kiszámoltuk, hogy mekkora kezdőtőke kéne, hogy elkezdünk vállalkozni, és hogy hány varrónő kéne, és hogy akkor mit is akarunk csinálni, hanem így belefolytunk valahogy ebbe az egészbe. Tehát Eszter és én elkezdtünk ruhákat, és először Eszter kezdett táskákat, konkrétan övtáskát készíteni, úgyhogy igazából az ő elképzelésének és munkájának köszönhető az egész táskavonalunknak a kezdete. És egyszer csak lett arra vonatkozóan egyre több megrendelés, és akkor a ruhákra vonatkozóan is, és így otthon a konyhába kezdtünk el dolgozni, akkor utána kinőttük a konyhát, akkor jött az első kis műhelyecske, és akkor utána kicsit nagyobb, és akkor most a még nagyobb. Úgyhogy hogy az egész nem tudatosan történt, most vagyunk ott, hogy azért kezdjük differenciálni a két vonalat, mert az a tapasztalatunk, hogy pont ez a probléma, hogy aki a mennyasszonyruhákról hall, a delikatesz mennyasszonyruhákról, az talán abszolút nem hall a delikatesz táskákról, és fordítva. Tehát van egy olyan kiegészítőket
kereső klientúránk, akik nem is tudják, hogy készítünk mennyasszonyi ruhákat. Mi textil táskákat készítünk, ami egy fontos részlet, hiszen teljesen más a technika és teljesen más az anyagok tárháza, mint a bőrök, illetve az egyéb alternatív alapanyagokhoz viszonyítva. Tehát ha textiltáskáról beszélünk, az általában automatikusan vonja maga után azt, hogy ezek többnyire casual utcai viselethez alkalmas darabok, tehát nem igaz, hogy nem lehet egy elegáns vonalat is létrehozni belőlük, de ha eleve a textiliára gondolunk, teljesen más hangulatot kelt, mint a bőrtáska, és éppen ezért talán egy kicsit játékosabb és egy kicsit vidámabb, fiatalosabb hangulat az, amit mi képviselünk. Többnyire színes mintás anyagokat használunk, illetve mostanig csak azokat használtunk egyszínűekkel kombinálva, de a védjegyünké a színes apró minták váltak, és azok kombinációja, tehát apró virágok, pöttyök, csíkok, különböző geometriai formák, és a színek uralma szerintem, tehát mindenféle színek. Egy bőrtáska készül, ami 3-4 színből tevődik össze. Most a díszítéseket szabom ki, és az alapot majd mindjárt neki bélés, aztán meg utána következik az összeállítása. Hát a konyhában ketten voltunk Eszterrel, aminek megvolt a maga varázsa szerintem, tehát az az időszak, amit nem fogunk szerintem soha elfelejteni. Akkor mindent mi vartunk, tehát mi szabtuk, mi vartuk, mi próbáltunk a kliensekkel, teljesen homemade-nek volt tekinthető a dolog. Azt hiszem, hogy ahhoz képest most már eljutottunk a handmade szintjére, ami azt jelenti, hogy kézzel készült termékeket készítünk, de nem mindent mi csinálunk, ami nagyon jó. Holott varni is nagyon szeretünk, tehát talán néha hiányzik is, ezért jön is, hogy kicsit leüljünk a varrógéphez. A konyhához képest most 4 varrónőnk van, aki állandóan nekünk dolgozik. Van egy kolléganőnk, aki a mennyasszonyi ruhák adminisztratív hátterét próbálja követni és számon tartani azt, hogy ki mikor megy férjhez, milyen ruhája van, milyen kiegészítő hozzá. Ő az, aki próbál a lányokkal, akik nem varratni szeretnének, hanem bérelni szeretnének. Tehát ő az agyi háttere a mennyasszonyi ruha bérléses vonalnak. Van Csaba a kollégánk, aki a pénzügyi vonalat rendezi, és ő a cégnek ezt a felét irányítja, illetve ránk szól, amikor túl sok csipkét akarunk egyszerre megvenni, hogy akkor most inkább felét kellene. Ezen kívül van most még egy kis fiatal lány, aki bedolgozik hozzánk, aki a táskavonalnál tevékenykedik, modellek összeállításában segít, ő szab, hogy azok a varrónők, akik a táskákat varják, azok még inkább sikeresebben és gyorsabban tudják a darabokat előkészíteni. Ő egyelőre részmunkaidős nálunk, de bízunk benne, hogy növelni tudjuk az ő óra és napszámát is, hogy a táskavonalat egy kicsit ezáltal előtérbe helyezzük és fellendítsük. Egyelőre arra próbálnánk koncentrálni, hogy akár a távolabb élő mennyasszonyokat is ide vonzzuk a mi szalonunkban. Az a tapasztalat, hogy aki nagyon igényes és nagyon szeretne egy bizonyos fajta, vagy típusú, vagy márkájú mennyasszonyi ruhát magának, és nyilván ehhez van anyagi kerete is, az akár Csíkszeredából is elmegy Bukarestbe, vagy Szeredából Kolozsvárra, vagy akár távolabb is, hogy megtalálja azt a megfelelő ruhát. Az lenne a feladat, hogy a kolozsvárit hívjuk ide esetleg, vagy a Bukarestben élő olyan mennyasszonyokat, akik ezt a fajta visszafogott hangulatot keresik, ők jöjjenek inkább hozzánk egyelőre. Ez nem egy merész ábránd, mert igazából onnan jön mindig a vágy erre vonatkozóan, hogy minden évben akad néhány olyan mennyasszony, aki nagyon távolról eljön hozzánk, és nem azért, mert itt lakik a nagymamája, hanem nincs itt senkije, és csak azért jön el, hogy itt varrassa a ruháját, és hajlandó ezért 3-szor ide utazni. És akkor ez mindig arra enged kezdtetni minket nagyon merészen, hogy egyre több ilyen lányt kéne megszólítani valahogy.